Három napot töltött Kazincz Barcikán a Kazinczy Ferenc tagiskolában, Joan Morgan tanárnő, aki Angliából érkezett városunkba. Mivel az iskola részt vett egy tehetségkutató pályázaton, így a külföldi pedagógus ezáltal került Magyarországra. A tehetséggondozó program lehetőséget adott továbbá 18 tanulónak a projektben való részvételre, mely a fordítás ferdítés nevet kapta. A program három részből állt. Az elsőben a magyar irodalom, a másodikban angol irodalom, a harmadikban az elkészült munkák illusztrálása volt a cél, mindez informatikával fűszerezve. Amikor megtudtuk, hogy nyertünk a pályázaton, akkor, sőt már a pályázat megfogalmazásakor is megfordult a fejünkben ez a gondolat, hogy a tanárnőt meghívjuk, aki majd az irodalom vonalon, illetve az angol nyelvnek a még eredményesebb használata céljából megjelenik és részt vesz a programunkban. Ő Londonból származik, egy londoni angol nyelvet, angol nyelvtant, illetve művészetet tanító tanárnő, aki, amikor megkerestük a pályázatunk lényegével, tartalmával és a célunkkal, igent mondott, és amióta megfogalmazódott bennünk az, hogy valóban együtt tudunk működni, folyamatosan tartottuk a kapcsolatot, és a pályázatnak ebbe a szakaszába építettük bele az ő segítő munkásságát. Művészként több alkotását is magával hozta, így megcsodálhattuk az általa készített porcelán teáskannát és több rajzát is. A tanárnő külföldön már elismert művésznek számít, állandó kiállítása van, több divatháznak is tervez, rajzol és fest. Tehetségét mi is megcsodálhattuk, hiszen az iskola aulájában több diákkal közösen készítettek egy hatalmas, igencsak izgalmas, egyedi stílusú színes festmény. Joan kérdésünkre elárulta, nagyon örül, hogy hazánkban lehet, és a világ emetájáról is tapasztalatot szerezhet. Nos, én Londonból származom, és elsődlegesen festészettel foglalkozok. Rengeteg országban jártam már, és tudom azt, hogy sokszor nem a nagyvárosokban kell keresni az ország szívét képviselő embereket. Amikor Nóra meghívott engem a városukba, úgy éreztem, hogy ez egy remek alkalom arra, hogy találkozhassak Magyarország valódi lakosaival, és hogy megtapasztalhassam azt, hogy milyen is a megszokott élet errefelé. Nyitottságát, újra való törekvését alátámasztja, hogy munkája során a világ 35 országát megjárta.